Egyszer újra New Yorkba menni, a felhőkből leszállva megint veled lenni, színes bőröndömet magamot elhúzva, megérkeztem ismét, hogy elvesszek újra. Az arcok tömegében, a város szövetében, az idő lüktet a sűrített térben, a béremmé válik, és a bőrömön érzem. A tetőn egy parti, mindent bele kell adni, kezemben rózsákkal toporgok a liftben. Bizarr kavalkád, elviharzik egy taxi, nem számít, hogy volt, most másképp lesz minden. Az arcok tömegében, a város szövetében, az idő lüktet a sűrített térben, a béremmé válik, és a bőrömön érzem. Lehetne ez a mi időnk, de bárhogy is alakuljon, azt a tüzet a szemedben újra meggyújtom. Ragyogjon végre, mint egy koldusnak dobott érme, mint a neonok fénye alattunk a sugárúton. Az arcok tömegében, a város szövetében, az idő lüktet a sűrített térben, a béremmé válik, és a bőrömön érzem. Még egyszer újra előtted állni, mágikus pillanat, jöhet akármi. Ez az a környék, ez az az utca, olyan ismerős minden, mégis más és furcsa. Megérkeztem ismét, hogy elkezdjem újra. Na, így ez a hiányozni fog a Peti szputtyó, azt nem egészen értem, mert hát még szerintem fogunk vele. De én nagyon meghatódtam. Igen. Most elmorzsolok egy könycseppet. Ezért... Egyébként válaszolva a kérdésedre, én attól tartok, hogy nem fogjuk tudni ma befejezni, mert néztük itt Gerivel, hogy lehet, hogy ez még 3,5-4 óra, de... nem minimum, tehát 3,5-4 óra van hátra. Hát figyelj, hogyha olyan tempóban haladunk, mint a múltkor a rendőrösön, akkor szerintem van ez 20 óra is. Ja, csak megmítúzás, csak már most úgy voltam, na mindegy, igen, erről beszéltünk, csak humorkodott, hogy rendező vagy és meg fognak mítúzni, mert hogy mondtam neki, hogy azért fog hiányozni. Nem a rendezők szoktak megmítúzni másokat? Hát jó, csak érted, hogy tehát nem tudom, hogyha ezt igeként használjuk, akkor
használom igeként. Na mindegy. De csak igeként. Óvatosan ezekkel a témákkal ideig lehet viccelődni, de azért ez komoly téma. Már bele. Igen, most a Már megélhetéssel visszahelyezkedtünk abba a szürreális, vicces, nem is tudom, tudatállapotban, amivel a múltkor toltuk, mert ez nekem kicsit érdekes volt. Most egy picit talán próbáljuk komolyabban venni, de rögtön sikerült. Igenis. Elhumorkodni az elejét. És szeretem. De hát kíváncsi vagyok, mert azért a végé az tényleg durva volt. Úgyhogy én nagyon kíváncsi vagyok, hogy ezt majd lehet fokozni. Vagy most gyakorlatilag meg kellett valakit ölni, és még van 2 próba, vagy 1 próba, vagy ez volt a 3., ha jól emlékszem. Hát akkor még 2 kell. Ezért mondom, hogy és hogy így... Szóval, hogy tényleg a végén csak valamilyen gyilkosságra tudok gondolni. De Ne, Geri. nem tudom, tehát... Ennyit nem ér. Micsoda? Ja, hogy a játékban, igen. Ez még végső megoldás. Na jó, szerintem menjünk. Csapassuk. Meglátjuk. Aztán még az is lehet, hát most tényleg Peti is felvetette, hogy végigjátszuk, de lehet, hogy marad a 2 órás session, és akkor még marad egy másfél óra a végére az utcsóra. Matt, it's Sam. I got your information. The owner of the apartment in Marble Street is a Dr. Adrian Baker. He's a struck-off surgeon that used to sell drugs to junkies on the quad. He made some cash and bought up some cheap-ass apartments, including the one in Marble Street. Of course, he got caught. He did a few months in prison and was struck off the medical register. Interesting. Thanks for the information, Sam. I owe you one. Hey, Matt, be careful, okay? I'm on it. Talk to you later. De most mi volt ez a beszélgetés, és kiről szólt? Ez most teljesen Egyelőre én sem tudom. értem, hogy valakiről információt kaptunk, de nem tudom, hogy ez kiről. The owner of the apartment where Ethan cut off his finger lives here. Aha. It's not much of a lead, but it's all I've got. Aha, akit megöltünk. Valószínűleg ő volt erről az információ, hogy egy sebész. Ez az Annak a lakásnak a tulajdonosa, ahol levágta az ujját. Aha. Az nem ugyanaz, mint ahol lelőtte a csávót. Csak megijedtem, hogy van egy sebészt, de azt hittem, hogy legalább valami Szia Ádám, igen, ez már esik. Hello. Egy ideje. Az is bizonyos súlyos. Hi. I was told that you could get Bitropin without a prescription. Valami gyógyszer. Sorry, you were misinformed. Goodbye. Nem, még Hold nem on. vagy. I really need your help here. I can pay. Well, why didn't you say so? Please come in. Ez elég fura volt. Ja, hogy fizetni is érte, nem csak ingyen. Ó, szerintem ő ilyen természetbeli fizetésre gondol. So, megnézte a you're segélyt. looking for Bitropin, my dear. Are you having trouble sleeping? How much do you need? I don't know, about 3-4 boxes. Boxes? Well, no, that shouldn't be a problem. Would you like a drink? I was just about to have one. Nem, szerintem nem. Nem? No. No, thanks. Nem fogadnék el. Alcohol helps take the edge off the pills, don't you think? Anyway, we should drink a toast to our first deal. Mondom, nem. Na, ilyen érzés lehet. Ha már mit tud. Igen, kapásba itt a MeToo után. I haven't seen you around here before. Who told you about me? Kettes, kettes. I met a guy at a party. He popped some Bitropin. Told me he got it from you. Apartment. I heard you had some apartments for rent. I'm looking. Sorry, darling.
Those are all booked up. Shame. I was looking for something round Marble Street. Túl messzire ment. Lehet. You're not drinking? De mondtam, hogy no. Yes. Nem. Befogadja el. Jó. Yeah, sure I am. De van benne valami pedig. Van az érzésem. Having some trouble. Didn't your mother ever warn you about De accepting most gifts miért from kellene? strangers? Hát ezt... Olasz felvető. Sajnálom, de szerintem ez volt az életszerű döntés, úgyhogy már a kezében van, valamit el akar érni a saját magának. Hát nem tudom. Ah, Kevesen képesek. say hello to Matthew. He claimed he had come to the census. Another one of those goddamn government spies. So, you're interested in my Marble Street apartment. Semmiért nem hallottam. I rent it to my friend Paco, if you must know. I have no idea what he does there. Segít valami. Maybe that's where he fornicates with his dancers from the Blue Lagoon. To be honest, I don't give a damn. Just as long as he pays his rent, he can do whatever he likes. But enough with the chit-chat. I miss surgery, you see, so I take every opportunity to practice. I don't have any instruments here, so I use whatever comes to hand. I hope you won't hold that against me. Hold tight. This might sting him. Már. Egyik valószínűleg miért fogadtuk el? Arra úgy. Úgykor koránnak, vagy bűntudata most neked van nagyon. Have you ever noticed? As soon as you start to do a little housework, someone always comes calling. I'll get rid of our resident Első and be forras right pillanat. back. Don't move. I won't be long. Túl hangos hozzánk képest. Most mindjárt, most annyira intenzív, hogy... Tettem. Szomszéd. Hello, sir. Scream. I've come to bring you the word of the Lord in the form of these magnificent Bibles, which I would gladly leave with you in return for a contribution of only $5. No thanks. Most nagyon nem értünk egyet. Come now, brother. I cannot believe the word of the Lord is of no interest to you. We, his humble flock, should walk in his steps, for St. John has said, Thanks a lot, but I don't need it. "Who does not need the Bible in these times of violence and hatred? Holy Scripture will bring you peace and tranquility anytime you need it. All for mere $5.
Ez jól esett. Hát ez erős kérdés. Kérj azért vald be, hogy sajnáltad volna, hogy kimarad ez a jelenet, így utólag. Hát ez nem maradt volna, vagy szerintem akkor más vagy, de na mindegy, nem tudom, hogy maradt volna, de... Én azért hiszem erre. Kapjuk vissza az irányítást? Jó is, tud egy nehezébb volt. Picit azért bele kellett helyezkedni, így ahogy rögtön itt kezdtünk, ez nekem... Hú. Most egy picit azért megy túl hangos a játék hozzánk képest. De látod, most kutyó szerint szerintem is sikítani kellett volna. Igen. Na várjál, egy picit talán lehet tudom menni a... Hát az öreg az elég valószínű, hogy gonosz volt. Hát nem tudom, hogy néz ki. Szerintem ez humor. Majd mi hangosítunk a dolgon. Igen, sejtettem én is, hogy humor, de olyan szarkasztosan akartam elmenni. Nem jött át. Nem eléggé. Nem, hát csak meg akartál. Nem tudom. Nem tudok ebből úgy, hogy csak meg akartál simogatni, de hát az se tud. Kedves dolog, úgyhogy... Na most az a kérdés, hogy ő volt a klipos, vagy ő csak egy angol? Nem, szerintem Klip volt. tőle vérni a lakást a szapátó, akihez most el fog menni a csaj a ülőkútba. Na jó, de akkor ő most... Szerintem ő csak egy ilyen hétköznapi pszichopata, amivel elég sok van Amerikában is, meg máshol is. Közben is vártam. Most mit csinálunk a jelenleg? Goddamn rain. Soaking wet. Hey, Cracker! What you doing in there? Nom and Jaden, FBI. Can we talk for a minute? Yeah? Ugyanolyan intenzív. Mike Tyson. Na. Ez most nem intenzív. Can we talk for a minute? Yeah, but with telepathy. Sure, why not? És tényleg. Most mi történik? Imádom. Ez vált a kommunikáció. Hihetetlen beszélünk. És elment? Ez volt a beszél? Most ez mi? Szerinted miről beszélgettünk inkább ez a kérdés? Biztos, hogy biztos felveszem. Nem tudom, hogy jó megoldás. Azt hittem, hogy nem jobban. Kölcsön adja a Markot. Én utána megyek, figyelj. Figyelsz rá?
Figyelj, lehet, hogy ezt akartam elérni, hogy szabad legyen a pálya. Aha. Egyes. The blue Chevrolet is my only lead. Mondjuk így elég nehéz egy kék találni. Hol még egy? Balra. Be tudsz menni az autó közé? I don't trust this guy. Nézzük be így a műveibe. Blood. Now why is there blood here? Size 10. Most likely a visitor. Not the car I'm looking for. Size 10. Most likely a visitor. Fingerprints. Probably Mad Jack's. De ugye ezért a csávó volt a kocsi után, nem tudod, mint a lényeg volt. Igen. Ez most egy lassan lassan. Minden most. Hogy te rájöttél. Same brand of tire as the car I'm looking for. Has the killer's car been here? Még kicsit bejött menni. De igazából ugyanaz a jel. Size 13. Must be Mad Jack size. Van egy lepapad autó. Not the right car either. A kicsi az előbb, hogy ráírok fel a Gary, comment. Traces of orchid pollen in the air inside the garage. Not much help, this so-called Mad Jack. He's either clean as a whistle,
Or else he's got something to hide. Melyik volt a... És még megyünk be? Ha én megnézném ezt a lehetőt autót, ha van rá Ez lehetőség. volt, ami a másik. Ez egy Chevrolet. Ez az volt ide, ahol nem. Few traces of blue paint, same tire tracks. No doubt about it. Killer's car was here. Lehet, hogy megpróbálnék beszélni, elegyedni vele, gondolod, hogy már... Nem, de most nézd, erre jön a pollution, tehát... Hát az elején majd most a szívás hármas szív, én csak itt van. Hopp, ott nem megad. Mindig csak itt van az engem a kérdezete. De a komolyan kérdeztem találkozom. Próbáljuk meg. Itt voltak. Hát jó, csak ide vezet. Figyelj, ideig biztos, hogy eljött az autó, aztán lehet, hogy ezzel a korokkal felemelték, és Ez a kocsi, ez nem a kocsi, nem. Megnézhetjük a csávot, tehát... Még itt már... Most már arra rájöttünk, hogy kilátta. mi ez a hármas? Damn! You got me, officer. I'll come clean. Now that car, she buff up real good. I painted her dangerous blue in honor of the dangerous motherfucker that was driving her. Hands on your head, pig. I ain't got time to be playing around with you. Let's just get you out of sight and finish you off. Enough fucking around. You're gonna tell me about the man with the blue car. Go fuck yourself in the ass. Second chance. Last chance, Jack. Make it easy on yourself. What you gonna do? You ain't got them killer eyes, so what? You gonna cuff me? Kettes. Damn! You out of your motherfucking mind, man? Oh shit, Jack. Ain't nothing to it. Just a little bit of self-defense. Page 1 of the police manual. Kill or be killed. Whoa, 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 stop, enough. I'm starting to remember some things. You be cool, I'll tell you the tale. No, I don't know nothing about the guy.
He wanted me to get rid of his dirty car, get him a new one with false plates. He paid cash, and I ain't the questioning kind. Said I was supposed to drop the word to a guy named Paco down at the Blue Lagoon when the car was done. Now that's all I know. We'll continue this discussion down at the station. You're under arrest. You have the right to remain silent. Anything... Jaj, ne. Aj. Shit, not now. Anything you say can and will be... Hey, You look like you got a problem, man. Aj. Igen, ez egy tűnői. Most az lövés, nem jöttem. what? They letting you dopeheads in the FBI now? God bless America. Direkt nem mondtam meg. Ja. I'm gonna give you a little help with your drug problem, Mr. Five-O. Permanently. De figyelj, árulj már elő. A csávónak mi motivációja van kinyírni egy FBI ügynököt? Azon kívül, hogy úgy hívják, hogy mencsek. Ennyi. Hát meg, ha én is nyilván, az nem értem, hogy a szórakozat is megjelent, és meg ilyesmet én így. Az előbb is, hogy rátámadt, de megmondtam, hogy semmi Meg nem akarok nyert. vele. Nem dolgoztam. Lőtte a... Come on. What you got? Ne. Mit vársz ettől? Igen, egyetlen.
ennél értelmetlenebb halált még ebben a játékban még nem láttam legalábbis. Igen. Na, ő most kivel fog bunyózni, és kit talál meg, te jó ég. A kicsit ezért tartok. De ez már neked is kicsit ilyen Bud Spencer-i. Hát majd, hogy nem, jó, nem. Nem, nekem ez most amúgy tetszett, az a két jelenet. Valahogy. És így beindultak a dolgok. Ja. Csak az előzőt azt... Vagy valahogy a kettő nekem kioltja egymást. Sok így egymás után. Hát, nekem is igen. Hát meg összejön a mivel. So, you think the origami killer killed Manfred? That makes sense. Didn't want him spilling his guts to us. And you suspect Gordy Kramer, right? Oh, him or one of his men. Gordy has the time and the means. Mi történik? Are these your files on the case? Yeah, I've been working on them for a couple of years. I built up a mountain of paperwork. Magazines about origami? You think the killer could have subscribed to one of those? If he was even remotely interested in origami in the last 30 years, his name may be in there somewhere. Trouble is, there's over 500 names. That gets a squat. I'm starving. Do you have anything to eat? Well, I'm no chef, but I should be able to make some scrambled eggs if you like. Great. I'm soaking wet. I need to work. Az most nem annyira jó. Pedig eddig olyan jól ment. Hát most remélem, hogy nem gyengélkedik. Volt ott 2 napadás. Hát igen. Sőt, utána is elnémult a csávó. És azért még nem annyira nagy tudsz, hogy ne folytatnám, vagy nem tudom. Ja, persze. És azért azt nézem, hogy játékok is vannak, amit hogy ez eredetek PS-re kiadva, aztán akkor a PC-re is vannak ilyen optimalizálós hülyeségei is. Nem a legjobban van talán a játékban. So, you think the origami killer killed Manfred? That makes sense. Didn't want him spilling his guts to us. And you suspect Gordy Kramer, right? Oh, him or one of his men. Gordy has the time and the means, not to mention the fucked up attitude to go along with it. He's only a suspect, but he's a pretty guilty looking one. Are these your files on the case? Yeah, I've been working on them for a couple of years. I built up a mountain of paperwork. Magazines about origami? You think the killer could have subscribed to one of those? If he was even remotely interested in origami in the last 30 years, his name may be in there somewhere. Trouble is, there's over 500 names. That gets a squat. I'm starving. Do you have anything to eat? Well, I'm no chef, but I should be able to make some scrambled eggs if you like. Great. I'm soaking wet. I need to warm up a little. Is it okay if I take a shower? Be my guest. Go in my bedroom, it's the next door. Oh, I'll cook up the eggs while you're under the shower. Lehet kukucskálni? Ne, süssük meg a tojásainkat. Hát... Elég vaklegény. És odaadjuk neki a tojásunkat. De bocsánat, de mekkora tojások, én ezért emellett nem menjünk el szó nélkül. És tudsz tojásokat tartani ütvében. És ez most már... Most kivettem a gáz szépen. És ezt megviselni. Te Gordon Ramsay vagy Jamie Oliver stílusában sütött. Ne. Hát majd választani lehet.
nekem kell nézni, mert Aha. édes Istenem. Mikre kell? Keverges. Ennyi. Lehet, hogy ez még rakjuk vissza. I'm no chef. Én kevergetném. Nem tudom még mondani. Sőt, a Gordon Ramsay szokta csinálni, hogy néha leveszi a tűzről. Na hát akkor jól csináltam. Abszolút. Most már jó, nem? Új, hogy néz ki. Na, de most már jó. Most jó. Eggs should be ready by now. Az... Igen, amúgy lehet, hogy ez a jelenet, ez jobb lett volna az egyik izé után egy kis pillanat sütögetnek a kapalásomat. Most kiönterő, egyenterővezővel lehet. I took the liberty of borrowing your bathrobe. Igen, ezt Looks better on you. kis fürdőköpnek. Hey, that almost looks good enough to eat. What's that? The notebook I took from Manfred's place. According to this, about 30 clients bought spare parts for Royal machines in the last 10 years. The killer may be one of them. Oh, you know, checking out the alibi of 30 clients one by one, that's a lot of legwork. Except that if we cross-check them with the list. The list of subscribers to Origami magazines. You still got that, right? Yeah, of course. Lauren, wait. Most mi a baja? Ez egy tök jó ötlet. If the killer really used a royal typewriter and if he subscribed to an Origami magazine, his name should be on both lists. Well, Lauren, I mean, that's just an assumption, but yeah, I suppose. His name is here somewhere. Help me, we're gonna find him. Fura volt. The only guy whose name was on both lists died when he was 10. What are you gonna do now? Pick up his coffin and make sure he's dead? I know it doesn't make any sense. Unless the killer was only using his name. But why use the name of a kid who died 30 years ago? Well, that's what we came to find out. The name is John Shepard. It should be on a grave around here somewhere. És megint elüvolja a sírkodat. You never give up, do you? Time to look for John Shepard's grave. Egyes. This girl knows her mind all right. No point in trying to reason with her. She's convinced she's onto something. And here's me, thinking we're wasting our friggin' time in this friggin' cemetery. By what you're feeling. I hate cemeteries. Excuse me. They depress the hell out of me. I'm looking for the grave of a young boy who died about 30 years ago. His name was John Shepard. You wouldn't know where it is by any chance. The children's graves are in the next plot. Thanks. It's cold. It's raining. I'm standing outside getting soaked. Oh, how I love my job. Nem menj ki.
mi az egyest? I should be investigating Gordy Kramer right about now. And here I am, standing in a cemetery, pouring rain, looking for the grave of a kid who's been dead for 30 years. Nem tudsz menni az öreg asszonyhoz. De nekem kell megtalálni, vagy azt nem találom meg előbb. Ilyen név, amit keresünk? Valami... Lehet csak reagálna rá, hogyha... Most nem ette. These flowers are fresh. Origami. Looks like someone's still tending the grave. Látod? Origami figures. That's one hell of a coincidence. Oh, youngin'. That one I knew well. You knew John Shepard? I've worked this graveyard nearly all my life. I remember what happened. It was in 77. October, I think. Yeah, good for nothing hoodlums. Get the hell out of here! God! Beat it! You lousy no good brats! Come back when your fucking mother comes home from work! He's drunk again. What are we gonna do? It's pouring rain. We're gonna get soaked if we spend the day outside. Well, at least you won't get beat. Little rain never hurt nobody. Come on, let's go play. Bet you can't catch me! Bet you'll die. Ja, hogy ez most ilyen vagy. El kell egy Sorry. Hiszen egyformán vettek. Ja, hogy most vele mászunk. De Nem mondjuk fel is. És hülyének érzem. Fogocskázom. Kell játszani. Nem hiszem. Aj, gyerekkel. Agyatom. Move your ass, I'm waiting! Vagy egy ilyen WC papírtüliget szétnyomja. Come on! Jeez, you ain't nothing but a slowpoke. Bet you can't do that. Megint. Nem hiszem.
Hát jobban Gee, you're értékelném, ha a nothing but a másik slowpoke. ez túl magától értetődő, ha nyomja az ember. Come on, loser. What you doing? You're coming or not? Come on! Jézusom! Hát figyelj, lehet, hogy egyedül a te képességeiden áll, hogy melyik fal meg. Hajrágod. You don't need to do this if it's too hard for you. No chance, I can do it all right. Just you watch. Hú, nekem volt osztálytársam gimnáziumban, aki kívülről felmászott egy kilátó toronyba. John, wait for me. Get a move on. Come on, it's your turn. Ja, hogy... Nekem elég látni is. It's time to look down. Én azért lenéznék előtte. Hát, jó. Bátor voltam, hogy néztem meg. Wow. Let's play hide and seek. You go and count to 20 and try to find me, okay? 1, 2, És az egyes kell nyomni. 3, Ez vicces 4, komoly. 5, 6, 7, Felcsalni. 11, 15, 19, 20. Csalni. Ez jó. Ajaj. Those cries. That's John's voice. John! My foot. My foot is stuck. Grab on! Up the road there! Biztos hülye.
Crap. It ain't gonna work. What are we gonna do? Hang on, John. I'll get help. Just hang on. Go on, hurry. I think the water's rising. I'm hurrying. I'll be right back. Hát én ezekben azt mondanám, hogy The poor kid never did find any help. And his brother drowned in a pipe full of rainwater. The boy that lived, what happened to him? Well, all I know is he got separated from his parents. I think he got adopted. Well, looks like a storm's coming. I guess I better be getting home. Christ, what a horrible story. John Shepherd drowned in the rain while holding his brother's hand. Do you think he could be the origami killer? Come on, let's get back in the car. Hát szerintem menjünk. Wait, What's the matter? that man over there. Yeah? It's Charles Kramer. Gordy's father? What's he doing here? He's putting flowers on John Shepherd's grave. Nem az a szemét lesz, hanem az apja. Lehetséges. Tudod, aki azt mondta, hogy én vagyok a gyilkos. Ez nem az a csávó volt, akivel volt fasztó, szerintem, de... De, ő volt, csak most próbálom összerakni a... Ez volt egy régi sztori, és akkor most ő lesz origami killer. De közben mi van az ikertestvérrel? Akivel nem találkoztam csak. De lehet, Hát az nem lehet, mert 30 éve volt, nem? csak 30. És ő azért a legügyesebb. Paco Mendez. He's the guy who rented the Doc's apartment on Marble Street. Better be careful. He might be the killer. If this Paco is one of the buddies of Dr. Doe, I better watch my step. I'm looking for Paco Mendez. You know where he is? He's at his table over there. Does he know you? Not yet, but I have to talk to him. That's not possible. Mr. Mendez is asked not to be disturbed. Paco seems to like his girl sexy. Sexy in a kind of dumb way.
Wow. Oh, looks like I flunked twerk class. He hasn't even licked my legs. Sorry, lady. Invited guests only. Nem, ezen a magasról még nem voltál. Ja, nem. Még nem egyik a pár. Még ki kell csinálni magunknak, nem? Mert hogy downben szállít. Hát lehet, hogy kicsit kurvásabban néznek ki, akkor jobban felhívnám magára a kultúrát. Jó, igen. Time to play the sexy girl. Ja. Nem nagy különbség szerintem. Jaj, most felbocs. Na ez a bal, hogy nem van. Még egyszer nagyon Egy rúzs. Adda.
az fura, hogy az a csaj, aki már 4-szer táncolt nekem. De most milyen jól néz ki. Nem, de eddig észre se vette. Igen. Még valami. Az. Csak megmutatják, hogy nálunk van. Hogy tudod, amikor a pisztoly megmutatásra kerül, készüljünk fel, Peti, aztán el kell, hogy gördüljön. Aha, igen. Be van ekizve. Hey, you! It's your lucky day, sweetheart. The boss wants to invite you to his table. Hey, thanks for accepting my little invitation. You new around here, honey? I think I would have noticed you before. My name's Poko. Are you? Madison. I'm Madison. Ah, I like the way you move, Marisa. You make me all hot under the collar. Maybe we can continue this conversation somewhere more private. Oh, cool, baby. Yeah, come with me. Igen, ebben a játékban onnan lehet tudni vele, mikor az neve. Kövess. Fölmegy elég. Ott van előre balra. Még jobbra, tehát még bejebb. So, welcome to my little kingdom. Elég csúnya. I'll take that. Just get in the way of the good things, sweet cheeks. So, show me what you can do. Take it all. Slowly. Take it all. Drink. Te mindig a drinkelsz, felcseszel. Could I have a drink? You know, just a little drink to break the ice. Oh, we already broke the ice. Let's get wet. Come on. Do your thing, girl. Az igen, ezt a... Could we just talk first? We don't need any more talking, baby. I all talked out. Now, show me what you can do. I'm sorry.
I think there's been a little misunderstanding. Look, I'll just go. No harm done. Another time. I think it is you who have misunderstood. I'm tired of wasting my time. It's now or never. I never take never for an answer. Jézusom! Fölfelé nem akarom. De azt nem már. Azt hittem, hogy az legalább más lesz. Na, ezért, most már értem, hogy úgy használja a... Nem. Nem tudom. I'll puke if he so much as touches me. Ez csak a gondolat, hogy nézd, igen. Ez adta, négyes. Could make a dive for him. Go for the throat. Don't even think of it. He's just too tough. I wouldn't stand a chance. Négyes, ez nagyon rossz. Nem beteg. Basszus. The lamp. If only I could find some way to grab it. Oh, I know. Most kicsit befutsi, fogja a lámpát. Baby sweet cakes. That's what I call kicking butt. You go, girl. Ezért elvenném tőle a pisztolyt. Igen. Most már megvan. Okay, Act 2. Let's hear Loverboy sing. Még egyszer. Ah! If you call out, I'll kill you. Got it? Shit. What you want? You rent an apartment on Marble Street. I want to know why. An apartment? I don't know what you're talking De ez még about. nem vágom, hogy került ez a sztoriba, ez a pákó. Annyi, hogy az ő lakásában vágta le az ujját. You haven't got the balls, lady. But you're gonna know balls when I catch up with you. Ugh! You fucking bitch! I'm gonna kill you! Boss? Is everything all right? Ez jó kép. Igen, és csak... Az igen. If you value those prized balls of yours, Paco, then it's time for you to talk. Mit csinálja? Oh! Ah! What you doing? Stop it! Stop it! I'm only getting started. How about some more? Ah! I never set foot in that apartment. I gave the keys to some guy. He said he needed a place. He had money. What was that guy's name? I don't know his name. I swear. Ah! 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 Shepard. His name is John Shepard. That's all I know. I swear it. Ugh. There, that wasn't so hard, was it? I really appreciated this romantic moment, but I gotta dash. See you next time, lover boy. Nem Jim. Ezért nem tudom, hogy... Nem tudom. Nem tudom. Lehetséges. Felvettem, hogy az De el tudom képzelni, hogy az élő ikertesre felvettem.
time to get out of here. I've got a massive headache. Szerintem megkaptuk, amiért jöttünk. Sőt, többet is. Na jó, csak gyanús, hogy akkor miért rakták el. I'm here to see Paco. Paco? There ain't no Paco here, fella. Get lost. Are you absolutely certain? He's in his office. Take the stairs over there. Crazy beast came around here asking questions about the apartment on Marble. I don't know what you're doing. I don't want to know. But whatever that shit is, it's beginning to draw attention. Look, I know you kept me out of prison, but that fucking bitch nearly killed me. Everything you ask, I think my debt to you is paid. Don't fuck around, man. No. Now wait. I can still help you out. No. Don't keep me. A hely az tényleg nem rossz, szerintem is a zene lehetne. Nem tudom úgy, hogy a zenével együtt kérte, de... Hát ez valami. Egy kicsit. Ott van! Új! Nem az, csak úgy sétált. De most még akkor még inkább megjelent. Akkor legalább vagy valamilyen lesznek nyomor. Came to see him. Sorry, I don't speak cop. Watch my lips, asshole. I got no time.
time to translate. Did Paco know the guy? Yes or no? John. He said his name was John. Friend of Paco's. Always let him straight up. The killer may have left some clues in the office. Megerősítette, amit az előbb megtudtam. Meg fontos, hogy ő is megtudja, nem csak a csaj. Igen, csak a sorrend. Én először néztem volna körül, utána mentem volna ki, vagy még azt hittem, hogy lehet, hogy elkapja. Aha. Madison Page? What was the journalist doing here? His coat pocket. I tore it off during the fight. 2 receipts from the same gas station. Interesting. Why? The killer was looking for something. Paco Mendez was no saint. His rap sheet reads like the telephone book. Hát nem volt szent, azt láttuk. Milyen zenét játszottak. Legfontosabb. Fura ez a csönd. Amit, hogy igen. A zene is elhalt. 45 caliber. Mondjam valami glitch meg. Megint van ez a holdanes. Madison Page? She may be a witness. Eddig még sose volt, nem volt zene. Ezt néztük már. Orchid pheromones. The fucking origami killer. Hát azért jött, hát most... Nehogy már ez meglegyen. De oda megy... A bullet, right between the eyes. Instant death. Nem mindent láttunk. Szerintem is. Akkor mehetünk. Még ezt megnézni a csávót, hogy el vagy vagy. Csak megy föl, vagy le, vagy... Egyszer akartam levenni a lépést, és tovább. Most itt úgyis egy mosdószünetet tartanék, ez nagyon rövidet, aztán akkor mindjárt folytatjuk.
most már látszunk, hát akkor nem tudok nagyon más csinálni. Igen, csak remélem, hogy nem sokat kell újra látszani megint. Ne, az egészet? Vagy nem, még ez nem biztos, mert csak a töltő, nem? Az nem olyan sok egyébként. A csávós nem volt sok? Nem volt annyira durva szerintem. Hát csak azt hittem, hogy a felénél már szokott... Na, azért mondom, nem. Jó. Csak a klub, de szerintem akkor nem találtam, hogy mindent már nem engedett volna le. Mondjuk vissza sem engedett, tehát... De vissza szerintem csak pár miatt nem engedett. Nem engedett Madison volna le a Page. lépcsőn, és utána visszaengedett. What was the journalist doing here? .45 caliber. Paco Mendez was no saint. His rap sheet reads like the telephone book. Engem azért érdekes, mert ezt nem találtuk. 45 caliber semi-automatic. Az gyanús, hogy ezt a fegyvert nem találtuk. Nagyon furcsa, hogy végig amúgy volt zene, és akkor most egyszer nincs, és mennyit dob amúgy. The killer was looking for something. De egyébként nem volt végig, de túl sok a zene szerintem. És neked sok? Aha. A bullet, right between the eyes. Instant death. Orchid pheromones. The fucking origami killer. Igen. Ezt megtaláljuk. És szerintem érdemes elnézni az alsóról. Igen, ez nem volt. Vagy... Ez is volt. Madison Page? Volt, hogy csinálja a witness. She may be a witness. És volt még arra szállnak a... Amúgy csak... His coat pocket. I tore it off during the fight. 2 receipts from the same gas station. Interesting. Azt mondom erre, hogy passz. Nem, hát nem találtuk meg múltkor meg a másik fegyvert. Hát, de semmi új adott a lámpa. Nézzünk hát, ha maximum visszajövünk. Lehet, hogy itt a folyosón van még valami? Ja nem, hiszen elkezdtem.
Még mindig. Ja, most na. Ezt vártam, hogy ő főszereplő még. Ja. De várközben itt özönlöttek a kommentek. Hát az özönlés az beszorultak, azon rágtak, hogy beszorultunk a lépcsőbe, úgyhogy... Meg hát a buli zenén vitatkoztak, de hát egyikeinknek rosszabb ízlése van, mint a másiknak, Jami. De miért valaki azt mondta, hogy jó volt? Ja, ez úgy jó. Sorry. Erről ne vitatkozzunk. De ízlésről nehéz. De én szeretek. Ízlésről vitatkozzunk. Csak sehova nem vezet. Hát igen, ez hogy vagy van-e valami hogy objektív jó, vagy nem jó. Na, mert viszont... Ethan, are you all right? I killed a man. I had no choice. I had no choice. You're not the origami killer, Ethan. You're not responsible for those murders. I can prove it. That changes nothing. Saving Sean is all that matters now. Azt hittem, hogy választás. Na? Egy. Miért? Hogy ne legyen klisé? Szerintem vannak itt most fontosabb dolgok. Még most Élet, halál. I'm sorry. Not now. I didn't mean to. Anyway, I am. I'm gonna go. I've no more business here. I'm going home. Lehet, hogy ezzel a nem csókkal ennyire meghatározó. He's trying to save his son. He's being chased by the police, and I'm trying to kiss him. What an idiot. Na, végre. Hát, eddig is rájöhetett volna. Végre? Nem tudom. There's no hope. De amúgy a de most el fogják kapni, nem? Mert most pedig adnak ezt el. Mindig akarok okos lenni, és találni, erre nem tudom menni. Ez az út. És folyunk. Pont ezen gondolkozom, hogy most csak a saját szobájában megy, vagy vissza Washingtonba, vagy nem tudom. Police. Arról most megint. Baj van, baj. Mi történik? Biják szerintem nem Cops. fogja menekíteni. They're looking for Ethan. It looks like a raid. What's going on? Isn't this great? Like being in a TV show. Who'd have thought it? The origami killer renting a room here. He registered under a false name, but I recognized his face. Come on, what was the damn number? 207, nem kell. Come on, come on. Pick up the phone. The cops. They're in the motel. You've got to get out of here. He's still on the move! Get him!
He's making a run for it! He's on the balcony! Whoa! Most ezt őszintén... Mi az? Elmenekülni. Figyelj, ha nincsen... Nagyon végnek, Ha nincsen kilövés parancs, akkor nem olyan könnyű elkapni. Mondjuk miért ne lenne? Nem, valószínűleg a törvény szerint még ő nem privatlik. Igen. Please! Stop! Ha nem lehet lőni, akkor... On your knees, hands behind your head. Easy, pal. Nowhere to go. You're surrounded. Everything's gonna... Holy fuck! Miért a hátadra? Miért így? Nagyon. Hátadra esel, hát az... Zsennyi elsővel beszerek taxikat. Abból is lakott. Hey, what's the matter with you? Whoa! De most helikopternek nem megy utána. Tényleg semmi értelme helikopternek. Azért ez itt nem lenne Pont erre vége. van a helikopter, hogy Igen. amit nem látsz a földről, azt látod föntről. Ja, Istenem. De akkor ne rakjanak oda helikoptert, vagy nem tudom, tehát most... Maguknak is munkát spóroltak volna. Nekünk meg agysejteket. De mindegy, most internet jelentik, eddig tökre volt kritizálni való, most vissza. Most a saját lakásában jön be is. Lauren? I'm sorry, Scott. You should have listened to me, Mr. Shelby. I told you to drop the investigation. Your son is a serial killer. How many people does he have to kill before you turn him in? Gordy has his faults, but he's still my son. You have no children, Mr. Shelby. You can't possibly understand. You leave me no choice. Your investigation is over. For good. Hát csak a menő rávilágítás miatt volt az mondani. Édes Istenem, mindenkit a halálban kell menni. Lauren! No! Shit! De mi az? Már... Tehát már 20 méterre a víz alatt vagy. Goddamn fool. Nothing's gonna work if I don't switch on that ignition. Sokkal jobb, egy kis rádió esetleg.
belelökök egy kocsit, ja, és utána elmegyek, hogy belelököm a kocsit. Most azért megnéznék, hogy most elsüllyedte, és jelen ki valaki, nem? Micsoda? Hát csak hogy sehol nincsenek ott, akik belelökök a kocsit. I was gonna take up swimming again. This isn't exactly what I had in mind. You got a car back at your place? Mine's obviously pretty fucked up. Yeah, sure. What are you gonna do? I'm gonna go settle a few scores. Come on, I'll take you home. Lock your doors and windows and don't let anybody in but me. Okay? Be careful, Scott. I don't want to lose you. Hát, mert azért az előbb érződött az előző közös filmletükben, amikor nézték a papírokat. Hogy ők ennek. Mikor hagyjuk abba? Mert csak azt nézem, hogy 1:50, és még egyszer ennyi van hátra. Lehet, hogy lassan mond. Még szerintem egy jelenet, nem? Szerintem még toljunk egyet talán. És akkor utána. Én kíváncsi vagyok, hogy mi lesz most ezzel a szállal. Most így basszul valóra megy. Nézzük meg ebben. Megőzök. Scott Shelby. Azt meg. Oké. Nem döntésünk volt. Magánnyomozó vagyok. Azt lövök le, akit akarok. Semmi a fasz. A templár vagy a templár? Igen, nagyon könnyen megy neki, de mellé még lepő. Hát... Ez én nem volt, ez Szép. Ez 8 ember is kell. Vagy nem is kívül, ez Jól számolom, hogy lehet. Vigyázz, aztán. Na végig. Jézus Mária. Nem is kell tölteni, ezt nem hiszem. Ezt nem. De ez John Wick. Stay back! Don't come near me, or I'll shoot! Fucking asshole. Please! Álmodja szerintem. Hát, örülnék. Your idiot son killed all those kids, didn't he? He's the origami killer. No! No! He's innocent! He's not a killer! Not a killer! You are a killer. You're a fucking liar. Now tell me the truth. No! No, please! Don't hurt me! Last chance. I don't know! I swear! I don't know anything! Stop! Stop! I beg you. I'll tell you. I'll tell you everything. Most nem tudom, hogy direkt, de amúgy jobban akartak annyit. Gordy always wanted his fun, you know. He wanted to be like the origami killer. He kidnapped that kid and he held him under the water for a little too long. It was an accident. An unfortunate accident. Egy áldozatot. He just wanted to play. He told me everything.
He was crying. He was so sorry for what had happened. Whatever he did, Gordy is my son. No one will miss him. What? That boy, Gordy killed. No one will miss him. He was street trash, like so many others. Oh, you disgusting pile of shit. And what about John Shepard? Why did you put flowers on his grave? I own the construction site where he died. I never forgot. I've been putting flowers on his grave for 30 years. John had a twin brother. What happened to him? I don't know. He was adopted, I think. His mother should know. Her name is Anne. Anne Shepard. My heart! My heart! Quickly! Itt most meg tudtuk volna I need my pills. folytani. In that drawer! There! Másik eset, hogy megmondajuk. Ha nem tesz semmit, akkor is megöli. Hol A fiúkban. melyik van? Szerintem ennek kell, hogy legyen egy fiúkban. Nem. Én azt hittem, hogy oda mutatott ehhez. Nem a TD asztalnak van egy fiúk. Nincs. Ott. És nem, hogy most így ez annyira súlytalan, megöltünk 10 nem tudom néhány ember. Akkor egyet, tehát az én döntésem az, hogy most ezt nem lehet. Nem? Ez így nagyon furcsa. Pont a legszemetebbet nem öljük meg, aki meg csak így. You saved my life. I already regret it. Azért ez jó mondat volt, ezért a mondatért megértek. Nézd meg. És ez teljesen hiteltek. Eddig ez egy ilyen tök morális ember volt, oké, hogy próbálják megölni, de hát... Ez nagyon fura volt most. Oké, hogy meg akarták ölni, de azért nem biztos, hogy... Nem, akkor még egy utcsó? Jobb szájízzel. Ugye ez annyira kiábrándító volt. Ezért mondom, hogy jobb szájízzel. Biztosan viszont egyre jobban bírom. Hello, I'm looking for Anne Shepard's room. Please sign the visitor's book. Are you a member of the family? Yeah, you could say that. Oh, she'll be pleased to have a visitor. No one ever comes to see her. With the Alzheimer's, she has trouble remembering things, but it'll still please her. You know. It's room 19 at the end of the corridor. Thank you. Az elég érdekes. Világot, azt hittem, hogy De vigyel. Nem lehet elvinni, csak megnézni. Biztos, hogy ebben? Figyelj, ez nem orchidea. Tényleg, de néztük. De nem ott van. Az orchideából arra következtetnénk, hogy az ikertestvére gyilkos, aki azért Hello, Mrs. Shepard. Is it time for my pills already? No, Mrs. Shepard, They're never on time with my pills. I don't know what they do here.
In the other hospital, they were always on time. But here, My name is Madison Page. I'm a journalist. I'd like to ask you some questions about your son. I don't like this hospital. The food isn't very good, you know. Do you remember John? My Johnny. He is a good little boy, you know. Your other son, Mrs. Shepherd, John's twin brother. What was his name? What other son? I have no other son. I never had any children. You had a son named John, and John had a twin brother. Do you have my pills? It's time for my pills. Try to remember, Mrs. Shepherd. John's twin brother was placed with a foster family after the accident. What was the name of the foster family? I asked them for a television, you know. They said I didn't have enough money. It's a pity. I'm fond of television. Mrs. Shepherd, your son may be linked to a series of murders. Perhaps you have some information that could help the investigation. Are you a new nurse? Where are my pills? Carnaby Square. I know what happened at Carnaby Square. Do you remember? Yeah. Carnaby Square. I think I used to live there a long time ago. We didn't have much money at the time, you know. We had to make do with very little. I think your son is in trouble, Mrs. Shepherd. He's done some terrible things. I need to find him. Do you understand? Terrible things you're telling me. He never came to see me, can you believe it? In 10 years, never. No one forgets their mother, do they? Nem itt tartják a szobában. Did you make these origami figures? My little paper animals. They played with them for hours. I showed my boys how to make them, you know. Yes, your boys, Mrs. Shepherd. John and... what was your other son's name again? My other son? I only had one son. My little Johnny. Flowers. Are these your children, Mrs. Shepherd? John and his brother? Is that them? They're good little boys. Their father never looked after them. Always drinking. They didn't have an easy life, you know. Kérdezz rá a virágokra. You don't seem to get many flowers, Mrs. Shepherd. No, but I love them. My son knows that I love flowers. I know he'll bring me some. Nézzük meg a mostót. Oké, ez most nagyon fontos. Most is a balra közelre. Nem. Nincs majd. Menjünk. Még mindig valami pillőre gondolok, hogy azt szerezni. De hogyha kimegyünk, akkor lehet, hogy tudunk hozni virágot is. Meg szert is. Onnan majd.
az ja, hogy ennek izét a megérkítől, de igen, nekem is gyanús, hogy ezt. Aha. Megérkítől megkérdeztek, azt mondom, hogy itt vagy most így felostam. Does Mrs. Shepherd ever talk about her past? It's not all very clear to her now. Sometimes she'll remember the oddest things, though. I suppose if she sees something that reminds her of her past. Jó, ezt most mondja el, amit már tudom, mert Son? Did she ever mention her sons? Sons? Well, she often mentions John. I think he drowned. Does she ever talk about her other son? I didn't know she had another one. I've never heard her mention it. Does she get many visitors? She's been here for 10 years and you're the first. Sometimes, if you show her things, it seems to trigger a memory from her past. You might get it to remember. Thanks for the advice. De már ott van a kezünkben a világ, így kicsit előrébb vagyunk. Ja. Azaz. Azt hittem már nem ilyen, ahogy nézett. Nekem is volt egy ilyen érzésem. Ijedtem. What a lovely orchid. My sons loved orchids. We used to grow them in the back. When John died, I laid orchids on his grave. Bár lehet, hogy valami kérdést. Vagy azok csak gondolatok voltak? Nem, ez gondolat, hogy akarok. És ezt a papírt megnéztük. Azt megnézem, hogy hajtogatni belőle. Jaj, ez most nekem kell, hú. Na, ott van a... I love origami, but that's not my favorite one. Basszus, ne idegesíts. Lapozni kell, hogy éppen. Hummingbird, mit csinál? Valami könnyű. Csináljunk egy így. Várj, mi a... Hummingbird, ez hummingbird amúgy, ennyi. Dog frog, az biztos nem hummingbird, az ezt csinálja. Tehát ilyen madarat. I love origami, but that's not my favorite one. Volt még előtte, nem? De azt csináltuk először, nem? Nézd meg még egyszer, szerintem, ha visszalapozol, lesz még. Ez most pont másik irány. Egyik se azok közül, igen, valahol más volt. De hát ez a kény, ez volt, és ennyi. Ezt csináltuk először. Akkor És ezt már nem is tudom megcsinálni, mert ezt már csináltam. Akkor marad a kutya. nem tudják. Itt madár van, nem? Állj már oda. Kedvény vagy. Kék volt. Volt. Szerintem biztos kutya. Ez marad más? Hát a frog. Ja. De... Menjünk sorba. Oh, you know how to do these little dogs too. My children loved origami. I taught them how to do it. John loved the little dogs. He always wanted to call them Max. Max, Max, Max. All dogs with the same name.
I was wasting my time telling him they couldn't all have the same name. But he always wanted his paper dog's Max. It's funny, isn't it? I cried when they told me. I'd already lost one of my children, and now they were taking away another one, you understand. The foster family, Mrs. Shepherd. What was the name of the foster family that adopted John's brother? They were really very nice people. I met them, you know. In the beginning, I used to go and see my little boy. And then I got sick and I couldn't go any longer. Perhaps he thought I'd forgotten him. He must have thought I didn't love him anymore. His name, Mrs. Shepherd. What was his name? But I loved him. If you only knew how much I missed him. Please, Anne. His name. What was his name? Come closer. Jézus is. Vámpírrá változik. Megharapja. Mi nem tudjuk meg. Tehát passport Ethan, vagy mi? A más nem? De máson nem? Hát ő másik neveket nem tud. Egy nevet tud. Nem sem. Lehet, hogy azt mondtad. Hát én szinte biztos vagyok benne, hogy Ethan. De ez majd csak a következő részben derül ki. Igen. Reméljük. Na hát, köszönjük a részvételt, skacok. És akkor innen már az biztos, hogy a vége lesz. Most nem tudom, hogy mennyi marad, lehet kevesebb, mint 2 óra. Hát köszi szépen. Úgyhogy, ja, még majd ezt megbeszéljük, hogy mikor folytatjuk. Azért ez így, hogy is mondjam, ambivalens volt most. Valami nagyon tetszett jelenet, valami teljesen szürreális volt. De egyébként én azt látom, hogy minden egyes alkalom ilyen, hogy vannak nagyon-nagyon béna jelenetek, vagy ilyen logikátlan dolgok, amiket még én is észreveszek. Igen. És az már baj. Na jó van. Sziasztok. Köszi a nézést. Cső.